As a child, you would wait and watch from far away, but you always knew that you'd be the one that would while they all play. And you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Lépjünk szintet! Ez itt az Oculus Quest. Az Oculus legújabb és legfejlettebb virtuális valóság szemüvege. Amikor elkezdtem használni az első VR szemüvegemet, a PlayStation VR-t, már az elejétől kezdve láttam, hogy hatalmas potenciál van a technológiában, és láttam azt is, hogy mi lesz ennek a technológiának a jövője. Nagyobb felbontású kijelző, pontosabb mozgáskövetés, kisebb súly és méret, és ami a legfontosabb, vezeték nélküli virtuális valóságélmény. A kérdés csupán az volt, hogy mennyi idő kell ahhoz, hogy eljussunk ezekhez a fejlesztésekhez, és mikor érkezik meg az első olyan VR szemüveg, aminek hatására végre sokkal szélesebb körben el tud terjedni a technológia, és ne csak a tech elitisták kiváltsága legyen a virtuális valóság. Hát, sokkal kevesebb idő, mint amire számítottam. Az Oculus Quest szemüveg lehet a VR nagy áttörése. Lássuk is, hogy miért. Először is, a legmeghatározóbb tulajdonsága a szemüvegnek az, hogy nem szükséges rákötnünk semmilyen külső eszközre ahhoz, hogy használni tudjuk. A szemüveg önmagában is képes arra, hogy teljes értékű VR programokat futtasson. Nem kellenek bonyolult külső szenzorok, nem kellenek kábelek, egyszerűen felkapjuk a fejünkre, és már is bele tudunk ugrani a virtuális valóság élménybe. Oké. Na, hát szóljon! Wow! Ez a Vader Immortal, egy 3 epizódos VR játéksorozat, ennek az első része, és ez, amit most láttok, ez a grafika, ezt teljes egészében a sisak számolja ki. Ezt most nem egy PC-ről streamelem, ez erre a grafikára a sisak natívan képes. És elképesztően jól néz ki. Én nem tudom, hogy sikerült ilyen grafikát kihozni ebből a mobil hardwareből, de baromi jól néz ki. Annyira felszabadító, hogy bármilyen irányba foroghatok, nincs kábel, nincs amiben beakadjak, nem kell semmit igazgatni a hátam mögött, hanem egyszerűen csak irányba fordulok, és tudok sétálni arra, amerre szeretnék. De mivel ugye elég limitált a hely, ahol játszani tudok, ezért a analóg stickekkel mozgok. Baromi jól néz ki. Szépen visszateszem a helyére. Oda nézzetek.
Jó, bakker. Megvan. Wow. Ezt videón keresztül nem lehet átadni. Ezt ki kell mindenkinek próbálni, hogy mit jelent az, hogy valaminek a méreteit a virtuális térben érzékeled. Tehát, hogy konkrétan több 100 méter hosszúnak látom itt a fejem fölött ezt a hatalmas nagy csillagrombolót. Baromira menő. A mozgáskövetéshez használt félelmetesen fejlett kamerarendszer, az akkumulátor, a VR grafikához szükséges computer hardware mind benne van a szemüvegben, és mindezt úgy, hogy közben 100 grammal lett könnyebb, mint a PSVR. Az, hogy nem kell semmilyen egyéb beruházás a szemüveg használatához, az itt a fő attrakció. De ez a szemüveg használható teljes értékű PC-s VR headsetként is, vagyis képes arra, hogy mint az Oculus másik headsetje a Rift, összekössük egy számítógéppel, és a számítógép által kiszámolt grafikát megjelenítve tudjunk játszani a Steamből, vagy az Oculus Store-ból vásárolt PC-s játékainkkal. Ezáltal olyan, mintha két szemüveget vettünk volna egyáráért. Ha átvisszük a barátainkhoz, akkor bárhol tudunk játszani egy jót a Beat Saberrel, de ha van egy bivajerős PC-nk, akkor a határa csillagos ég, hogy milyen grafikával és látványvilággal merülhetünk el a virtuális valóságban. Itt vagyunk a Steam VR-ban, most jelenleg egy laptopról streamelem a játékot, illetve pontosabban a Steam VR menüt, és próbáljunk is ki valamit, mondjuk a VR Lab-et. Ez most PC, tehát ez most PC futtatja, és vezeték nélkül átküldi a képet a sisaknak. Hihetetlen. A sisak pedig visszaküldi a fejkövetés és a kézkövetési adatokat a számítógépnek, és a számítógép kiszámolja a grafikát. Itt van ez a nagyon jó pofa ijátszós demo. Na hát szóljon! Ez, hogyha nem lenne teljesen késletetésmentes, akkor egyáltalán nem lehetne jól célozni. Ó, kardját találtam el kis emberkének. Így van, így van. Ez az. Ez az. Paff. Jújjúj. Ajjajjajjaj, nagyon sokan vannak. Kezdek belejönni viszont. Így van. Így van. Így van. Nem. Oh. Jó. Hú. Megcsináltuk. A szemüveg beüzemelése egyébként pofon egyszerű. Egy okostelefon applikáció vezet végig a folyamaton, ha akarnánk, s tudnánk elrontani. Telefon csak az első alkalommal szükséges, utána már minden elvégezhető lesz a headseten belül. Miután bekapcsoltuk az eszközt, az első alkalommal meg kell mutatni a szemüvegnek azt a biztonságos területet a szobánkban, amiben szabadon játszhatunk. Ezt is zseniálisan megoldották. Amikor ezt beállítjuk, a kamerarendszernek köszönhetően átlátunk a sisakon, és látjuk a körülöttünk lévő bútorokat és tárgyakat. A kezünkkel egyszerűen körberajzoljuk a szobában azt a területet, ahol nincsen semmi az útban, és a rendszer azonnal egy virtuális falat húz fel ennek a területnek a határán. Ha játék közben közel kerülünk ehhez a határvonalhoz, megjelenik előttünk ez a virtuális fal, ezzel jelezve, hogy ne menjünk tovább, mert neki fogunk ütközni valaminek a valóságban. Ha pedig átlépünk ezen a virtuális falon, akkor azonnal átvált a sisak a kamera által látott képre, hogy lássuk pontosan mielőtt vagyunk, ezzel pedig megakadályozza a szemüveg, hogy leverjünk valamit, vagy neki menjünk valaminek. Ez az úgynevezett Guardian rendszer, ami bámlatba ejtően pontosan és gyorsan működik. Nagyon hamar teljesen biztonságban érezzük magunkat általa a játékokban, hiszen tudjuk, hogy a rendszer mindig figyel ránk, hogy nehogy túlsétáljunk a rendelkezésre álló területünkön. Az egész kütyű olyan, mintha a távoli jövőből érkezett volna. Nemrég egy szoftver frissítéssel lehetővé vált, hogy a rendszer menüjében már a kontrollereket se kelljen használni, mivel a beépített kamerák segítségével képes a szemüveg
a kezeinket az ujjaink szintjén lekövetni. Amikor ezt először kipróbáltam, nem hittem el. Lerakom ide a két kontrollert, és ha minden igaz, a sisak egyből felismeri, hogy mi most kontroller nélkül használjuk, tehát nincs a kezünkben a kontroller, és elindul a valós idejű hand tracking. Ahogy láthatjátok, megjelent a VR térben a valódi kezemnek a digitális rekreációja, hogy úgy mondjam, és tudjuk tulajdonképpen a menürendszert a saját kezünkkel, kontroller nélkül is kezelni. És azt gondolom, hogy abszolút ez a VR-nak a jövője. A jövőben nem lesz szükség a kontrollerekre, nem lesz szükség kis bizgentyűkre, amiket fognunk kell a kezünkben, hanem konkrétan pusztán a kezünkkel fogjuk tudni használni az egész rendszert. És az összes szoftvert tudjuk majd a kezünkkel vezérelni. Egyelőre ez még egy beta funkció, tehát ez még kipróbálási fázisban van, nagyon kevés alkalmazás támogatja, tulajdonképpen csak a menüben tudjuk használni, illetve egy-két alkalmazásban, de már most is egyébként borzasztóan pontos. Azáltal, hogy nem csak a saját beépített online boltjában vásárolt programokat használhatjuk, hanem PC-s szoftvereket is, illetve egy kis munkával akár hobbisták által megírt programokat is tudunk telepíteni a sisakra, azt kell mondanom, hogy ha azon gondolkozol, hogy milyen VR eszközt vegyél, akkor első vételnek az Oculus Quest lehet a tökéletes választás. Jelenleg ez a legsokoldalú VR headset a piacon. 2 évvel ezelőtt a PSVR-t ajánlottam volna első vételnek, de ahhoz is előfeltétel, hogy legyen egy PlayStation 4-esünk. Itt nincs előfeltétel. Csak a szemüvegre kell beruházni, és onnantól kezdve tudjuk használni. Ha később vásárolsz esetleg egy gamer PC-t, akkor viszont több száz másik szoftver is futtathatóvá válik. Az ára Magyarországon a videó elkészültekor 170 000 forint környékén mozog, ami ma egy középkategóriás okostelefon árának felel meg. Ahhoz képest, hogy korábban egy high-end VR szemüveg 300 000 forint feletti áron volt kapható, ez a termék tényleg egy forradalmi ugrás a VR-nak. Egyetlen negatívumként a szemüveg súlyelosztását tudnám kiemelni, sajnos a fejpány dizájn miatt viszonylag sok súly nehezedik az arcunkra, ami hosszabb használat során azért kényelmetlen tud lenni. És miután leveszitek a sisakot, mindig így fog kinézni az arcotok, ahogy nekem. De ez kis ár a megváltásért. Ezen viszont sok kiegészítővel lehet segíteni. Viszont a tűéles kép, a vezetékek hiánya, az anyaghasználat, az egyszerű kezelhetőség, a hordozhatóság, az eszköz sokoldalúsága, ezt a hiányosságot mind ellensúlyozza. Összességében tehát ez egy szuper kis csomag, a VR pedig nagyon gyorsan fejlődik, aminek én örülök. De ez még mindig csak a jéghegy csúcsa, el sem tudom képzelni, hogy mit tartogat még a jövő. Viszont tartani ettől a technológiától nem kell. Nem az a célja a VR-nak, hogy bármit is helyettesítsen az emberek életében. Sokkal inkább arra szolgál, hogy olyan dolgokat is átélhessünk benne, amit a valóságban nem tudnánk. Valószínűleg sosem fogok eljutni a nemzetközi űrállomásra, de a virtuális valóságban átélhetem, hogy milyen érzés lehet az asztronauták élete a világűrben. Képzeljétek el, milyen lehetőségeket nyit meg a VR például az oktatásban. Amikor a jövőben a diákok így tanulhatnak, megnézhetik testközelből a világegyetem felépítését, az emberi testet vagy bármit. Ha pedig játékra használjuk, akkor közben végig mozgunk, aktívak vagyunk, és emiatt egészségesebb így játszani, mint egyszerűen csak a gép előtt ülve. Én bizakodó vagyok, hogy ez a technológia egy értékes adalék lehet az emberiség számára, de persze ehhez az is kell, hogy mint minden más technológiai újítás esetében ésszel, mértékkel és megfelelő módon használjuk. Ha tetszett a videó, akkor nézz fel a csatornánkra, találsz még több VR tartalmat, kütyű bemutatót, utazós videókat, és nemrég elindult a filmes podcastünk is Ádámmal. Tartsatok velünk legközelebb is, én Orosz Tamás vagyok, és köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok! Elnézést, ne haragudj, megtennéd, hogy nem lebegsz előttem, nem látom a filmet. Köszönöm szépen, nagyon ügyes vagy. Az Oculus Quest VR...